A karácsony számomra maga a mindenség, elsősorban a család, természetesen mi mindig együtt vagyunk a szülőkkel, és most újabban az anyósékkal is, a nagymamáékkal. Nálunk mindig nagy karácsonyozás van, amióta külön lakásban élünk a férjemmel, aki a karácsonyt szintén imádja, így nálunk december 1-én egy igazi ünnepi hónap veszi kezdetét. Elismert blogger, a Hitjes Dravozsics, azaz Menő egészségesen élni szerzője végzett esztéta, és nem utolsó sorban énekesnő hamisítatlan énekhanggal. Patrícia Molnárová Turinyicsová Komáromban él, és mindig nagyon örül a karácsonynak. Én már a gyermekkoromtól kezdve sokat csütök, ráadásul van egy olyan fotóm is, amin épp pár évesen egy sámlin állok és tésztát nyújtok. Nálunk ez ment mindig körbe és körbe, vagy a nagymamámmal, vagy az anyukámmal, vagy a dédmamámmal sütöttem, amíg élt. A karácsony nálunk mindig a sütésről szólt, és ez máig meg is maradt. A Solek gimnázium abszolvense fokozatosan kapott rá végzett esztétaként a sütésre, a főzésre, majd később a blogírásra. Lényegében nekem az esztétika abban segített, hogy írhatok, blogolhatok, de a cukrászatban soha nem mozgolódtam. Megcsináltam egy kis tanfolyamot, Koller Zoltán praliné cukrászatában tanultam, és így ez nekem nagyon sokat adott. Öt évvel ezelőtt hisztamin intoleranciát és tejérzékenységet diagnosztizáltak nála. Azokban az időkben még viszonylag kevés információ birtokában voltak az érintettek arról, hogy mit és hogyan fogyaszthatnak. Először elkezdtem írni, és ezáltal kiadtam magamból az érzéseket. Az első próbálkozásaim nem a receptek voltak, csak simán az írás. Csak ezt követően kezdtem hozzá átalakítani a hagyományos recepteket. Az volt az álma, hogy szakácskönyvet írjon. A Hitjes Dravozsics, azaz Menő egészségesen élni című allergiásoknak és hisztaminérzékenyeknek szánt könyve után a második vágya is teljesült. Az évek alatt összegyűjtött recepteket egy illatos kötetben gyűjtötte össze, melynek címe Hagyományos karácsony, csak nem allergénmentesen. Azért, hogy ne csak az allergénmentes ételekről szóljon a kötet, egyes receptek nem gluténmentesek, és egyes receptekben tejtermék is van. Elsődlegesen ezt a kötetet a hisztaminérzékenyeknek alkottam meg, így valóban nincsenek ott magas hisztamintartalmú fermentált kelt receptek. Úgy határoztam, hogy megpróbálom a hagyományos recepteket átalakítani ilyen változatúra is, egyebek mellett a mézes kalácsot és a linzert is. Két változatot közöltem. Az egyik tönkölylisztes hagyományos vajjal, a másik gluténmentes növényi vajjal. Egy szakácskönyv megjelenéséhez nem csak konyhai jártasságra és kreativitásra van szükség, de íráskészségre, fotós alapokra, sok főzésre, még több kísérletezésre a receptekkel, és persze sok alkalommal kóstolásra. Az egész család segített, a házura, a mosogatásnál is. Tulajdonképpen ez kísérletezés, mert sok lepróbált, bevált receptem van, de elkezdtem ezeket készíteni gluténmentesen, és természetesen ez egy kis ideig eltart, amíg az ember rájön a titkok nyitjára. Napokon át sütöttem és főztem, a könyv beszerezhető az én online áruházamban, de a könyvesboltokban is, például nálunk a Didróban. A könyv több fejezetből áll össze, levesekkel indít, főételekkel folytatódik, de a legtöbb a sütemény és a kalács recept benne. Megtoldottam a szilveszter fejezettel, mert a karácsonyhoz ez is hozzátartozik. Itt a barátaim receptjeit teszem közzé, ismert bloggerekét, séfekét és cukrászokét. Az én receptjeimben valóban csak pár kisebb hozzávaló felcserélése történik, egyébként teljesen hagyományos receptek. Nem titok, hogy Patrícia muzsikus családból származik. Mindkét szülője is, a nagyapja élete is a zene, és az éneklés volt. A gének pedig csak úgy köddé nem válnak. Az csak természetes, hogy sütés közben éneklek és táncolok. A zenének szólnia kell mindig, tehát azzal együtt, hogy bloggeré váltam, kis videókat is rögzítek és közzéteszek. Mindig kacagnak a követőim, hogy úgy járnak a kezeim, hogy közben énekelek is. Egy állandó körforgás az életem, hiszen december 1-től sütök, írok, recepteket teszek közzé, mert egy bloggernek alkotnia kell karácsony előtt is, hiszen maga az ünnep, a karácsony épp attól jó, hogy végre leülhetek és nem kell csinálni semmit. Végre én is megengedhetek magamnak egy karácsonyi filmet, vagy társasozhatunk a családdal, de a pihenés fontos, olyankor én is egy kicsit kifújom magam. Last Christmas, again.